Köszöntöm nézőinket, Önök a Bonyhádi Naplót látják, Lipták Péter vagyok, és mutatom, mit kínálunk a mai adásban. Gyereknap a Széchenyi suliban. Találkoztak az öreg diákok. A percelek bonyhádi emlékei. Bemutatták Bonyhád zsidó épületeit. Hosszú kihagyás után ismét megrendezték a Bonyhádi Öreg Diák Szövetség napját a Petőfi Gimnáziumban. Az eseményen köszöntötték és örökös diákká fogadták az 50 éve érettségizetteket, valamint díjakkal jutalmazták a tudományok területén kiemelkedő eredményeket elért öreg diákokat és a kimagasló teljesítményt nyújtó végzősöket. A programot a gimnázium tanulóinak produkciói színesítették. Három év kihagyás után újra találkozhattak a bonyhádi öreg diákok, ugyanis ismét megrendezték a bősznapot, ahol többek között a hagyományokhoz híven az 50 éve végzetteket fogadták örökös diákká. A rendezvényt Filóné Ferenc Ibolya polgármester nyitotta meg, aki szintén egykor a bonyhádi Petőfi Sándor evangélikus gimnázium falai között tanult. Nagy örömmel fogadtam a felkérést, hogy köszöntsem mai töröket, annál is inkább, mert polgármesterként az első alkalom, hogy itt lehetek és köszönthetem ennek a rendezvénynek a résztvevőit. Ezért is örömmel vállaltam el ezt a szerepet. Amikor a felkérést megkaptam, az első dolgom az volt, hogy rögtön végignéztem, hogy kik a főszereplői ennek az eseménynek, és elsőként 1962 jutott eszembe, hiszen 60 évvel ezelőtt egy gyönyörű 18 éves fiatal hölgy ebben a gimnáziumban érettségizett, aki néhány évvel később az én édesanyám lett, és aki most is itt van köztünk az osztálytársaival, úgyhogy ennek nagyon örülök szívből, hogy itt vannak és itt vagyok. Na, ugrunk az időben rögtön 10 évet, akkor a mai eseménynek mégiscsak a főszereplői azok az 50 éve érettségizettek, akik nagyon nagy számmal jelentek meg a mai eseményen, és ennek szívből örülök. Végignéztem a tablókat, ezzel kezdtem a kutakodást, 1972, három osztály tablóját, és örömmel fedeztem föl benne számos olyan arcot és nevet, akik gyakorlatilag a kezdetektől meghatározták az én életemet. A találkozón több ösztöndíjat és érdemérmet is átadtak. Megcsapta a fülemet, hogy beszélget két ember magyarul. És oda mentünk hozzá, hogy beszélget, és kérdeztem, hogy hát honnan származtok. És magyarul, hát egy nagyon pici városban biztos, hogy nem tudjátok volna. A feleségem így elhúzta a száját, hogy bonyhádiak vagytok, mi? Azt mondták, hogy honnan tudjátok. Mondta a feleségem, hogy nincs olyan pont, ahol nem ennek bonyhád. Gyalog István érdeméremben részesült Steiger volt Krisztián, aki 28 éve, azaz 1994-ben végzett a Bonyhádi gimnáziumban. Felkerültem Budapestre, ahol először egy multinacionális cégnél dolgoztam, majd napra pontosan 8 év után döntöttem úgy, hogy inkább elkezdem a saját utamat, saját lábamra állni, és tulajdonképpen ott kezdtem el ezt a generációkutató vonalat, ami kezdetben elsősorban marketing történet volt, a céges, de egyre több szülő keresett meg, hogy ott jobban érdekli ez a téma, mint mondjuk a céges szinten, mit csináljon a gyerekével, miért kell messengeren szólni a gyereknek, hogy kész van a vasárnapi ebéd, azt miért nem hallja meg, hogyha kikiabál az anyuka, vagy bekiabál a szobába. És egy csomó olyan megkeresés jött, ami inkább a gyerekneveléssel kapcsolatos volt. Ugye ezzel párhuzamosan kezdtem el a közgáz után a pszichológiai tanulmányaimat, és akkor már olyan szülői, pedagógiai tanácsadással foglalkozom, úgyhogy részben közgazdaságtan, részben szociológia, részben pszichológia, úgyhogy nagyon élvezem, mert ugye nagyon sok réti történet. Én nagyon szerettem bonyhádi diák lenni, nagyon szerettem bonyhádi lenni. A gyerekeimnek a mai napig mesélek, hogy mennyire más, hogy mi Budapesten élünk, és hogy mennyire más egy vidéki élet, egy bonyhádi élet, és nagyon-nagyon szerettem azt a szabadságot, nagyon-nagyon szerettem azt a hangulatot, amit a Bonyhádi Gimnázium akkor jelentett. Nem tudom, hogy most mit jelent, remélem a mostani diákoknak is ugyanezt jelenti. Nehezen mondom azt, hogy tanulni is szerettem, mert hogyha a régi tanáraim nézik az adást, akkor most felszítszednek, mert hogy nem voltam rossz tanuló, nem voltam szorgalmas, hanem inkább belevetettem magamat abba az életbe, amit ez a tinédzserkor a gimnáziumi lét jelentett, és én nagyon szerettem. Én tévéztem akkor még Bonyhád TV-nek hívták,
Én csináltam a Bonyhádi gimnáziumban a rádiót, úsztam Horecki Jánosnál, tehát hogy akkor úgy nagyon lehetett élni, mondom, nem tudom, hogy most milyen a lét, de hogy akkor annyira sok lehetősége volt egy gimnazistának megélni és kipróbálni a dolgokat, és azt gondolom, hogy a mai napig, én vezettem a diáknapokat, a mai napig ez a fajta tanulás, ez a fajta tapasztalás, amit akkor kaptam, segíti a mai munkámat. Szintén díjat kapott Györfi Lajos, aki 2001 és 2007 között járt a középiskolába. Munkásságát Gyalog István junior díjjal ismerte el az Öreg Diák Szövetség. Matematika tagozatra jártam. Hát itt matematikából igazából dr. Kat Sándor az, akit mindannyian, hát aki nagyon sokakat tanított itt, és akit mindannyian tisztelünk. 6 évig igazából folyamatosan vitt az összes matek táborba, matek versenyre, lehetőségeket biztosított, és hát mellette tanított heti 5-6 matek órában, szakkörökben külön foglalkozott velünk, és hát nagyon hálás vagyok neki, hogy idáig vitt. Azt fogalmaztam volna meg még a beszédemben, hogy ő volt az, aki megtanította arra, hogy csak a matematika létezik. Ez az egyik oldala, és a másik tanár úr, akit említettem, Gruber László, ő meg azt tanította meg, hogy nem csak a matematika létezik, és ez a kettő így együtt így hasznomra vált az életben. Hát azóta matematikus lettem, a Szegedi Tudományegyetemen végeztem, először alkalmazott matematikus BSC-t, aztán mesterszakot, közben voltam külföldön is egy fél évet Linzben, kipróbáltam magam az iparban is, de utána maradtam az egyetemen doktorit csinálni, azt 3 éve fejeztem be a PhD-t kombinatorikus játékok témájából, és azóta is tanítok a Szegedi Egyetemen, és most nem olyan régen Kecskemétre költöztünk, és akkor ott is vállaltam egy néhány órát a Neumann János Egyetemen. Nagyon meghatódtam az elismeréstől. Édesanyám és feleségem ott közben végig pityergett, szóval így nehéz volt nem meghatódni, de mindenképpen egy nagyon nagy megtiszteltetés, hogy ezt a díjat megkaphattam. És hát az is egy nagy megtiszteltetés, hogy a Bonyhádi közösséghez, a Bonyhádi gimnázium közösségéhez tartozhattam 6 éven keresztül, és hát természetesen azóta is. A Bonyhádi Öreg Diákok Szövetsége 1936-ban alakult, amit bár 45-ben betiltottak, 1981-ben újjáalakult. Azóta szinte minden évben összegyűlnek a gimnázium egykori diákjai és tanárai, hogy együtt ünnepeljenek. Újabb érdekes közéleti beszélgetésnek adott otthont a Perccel kúria. Tomcsányi László Perccel leszármazott előadását hallgathatták meg az érdeklődők, aki a kúriában eltöltött gyerekkori emlékeiről beszélt, és nagyapjáról, Perccel Béláról, aki a Bonyhádra leindult hűségmozgalom meghatározó személyisége volt. És sokat tárgyalt nagyapámmal, és 24-ben, mikor a Bethlen István kezdeményezésére megalakították Magyarországi Németek Kultúra Egyesületét. Tomcsányi László Perccel leszármazott emlékeit, anekdotáit hallgathatták meg az érdeklődők a Bonyhádi Perccel kúrián tartott terítéken közéleti beszélgetések programsorozat keretein belül. A helyszín nem volt idegen az előadótól, hiszen gyerekkorában sokat tartózkodott ebben az épületben. Nagyapja, a hűségmozgalom kiemelkedő alakja Perccel Béla itt élt akkoriban. A hallgatóság között is felbukkant egy leszármazott, mégpedig Perccel Piroska ükunokája, aki egy rövid interjú kapcsán elmondta, hogy bár a híres elődök vére csorog az ereiben, ez a mai életére már nincsen hatással. Az viszont, hogy minden évben az utódok március 15-én összegyűlnek Bonyhádon, és közösen eltöltenek egy napot, meghatározó szerepet játszik az életében. A városi önkormányzat által szervezett megemlékezésen is mindig részt veszünk, és utána Perccel mór sírjánál van még egy megemlékezés, koszorúzás, utána pedig már csak a család egy étteremben összegyűlik, és ott beszélgetünk. És ez minden évben így szokott zajlani, és szerencsére egy elég magas szám, vagy hát elég sokan jelennek meg a családból mindig. Tomcsányi Lászlót sok emlék fűzi a Perccel kúriához, gyerekkorának szintere volt egészen 1951-ig. A gyerekkoromnak szép napjait és hónapjait töltöttem itt.
édesanyámmal együtt, ki persze Bélának volt a középső gyermeke, leánya, persze Klárának hívták. Sajnos egyik testvér sincs már az életben, legutóbb a Ágnes nagynéném hunyt el tavaly, Bertalan nagybátyám már régebben, édesanyám pedig még régebben. És tudom, olvasmányaimból, meg így családi hagyományaimból a Perczel Béla nagyapámnak, aki itt ebben a házban volt, a különféle politikai küzdelmeit abban a nagyon nehéz korszakban, utolsó korszakban, és amikor a Helfenben Péter barátom megkért, hogy mondjam el ezeket, akkor én erre vállalkoztam könnyelműen. 1942. januárjában Bonyhádról indult útjára a hűségmozgalom, aminek Perczel Béla előbb járási intézője, majd a későbbiekben országos vezetője lett. A hűségmozgalom egy olyan mozgalom volt, amit sok oldalról igyekeztek elhallgatni és más fénybe beállítani. Tehát tulajdonképpen a kommunista kormányzatnak sem volt érdeme, hogy felelvenj egy olyan mozgalmat, amelyik itteni németektől indult ki, és a hitleri uralom ellen irányult. Tehát ez nem volt érdekük, ők voltak az ellenállók. Arra viszont emlékszem határozottan, hogy amikor aztán a 46 után a németeket kitelepítették válogatás nélkül, nem a volksbundistákat telepítették ki, hanem mindenkit, aki az útjukba esett, és főleg akik vagyonosabbak voltak, akkor én gyerekként a nagyanyámékkal itt az ablakból láttam, hogy magyar zászlók, kitűzött magyar zászlókkal mentek ki a Hidas-Bonyhádi állomásra, és vitték a kis vagyonkájukból azt, amit megengedték, hogy elvigyenek. Ez volt az én személyes élményem, a többi az olvasmányokból származik. Nyarakat töltöttem itt, nagyszüleimnél és édesanyámmal, hát kisgyerekek voltunk, és aztán 45-ben, mikor hazajöttünk Németországból, aztán két évig itt éltünk, utoljára, és aztán megint csak a nyarakat töltöttük itt, és 51-ben kellett, nagyanyám halála után kitették a családot a házból, és akkor utána már nem voltunk. Hát. A terem, ahol az előadás zajlott, volt az a nagyszalon annak idején, ahol Perczel Béla a politikai gyűléseit tartotta, majd halálakor a Ravatalának a helyszíne is. Mára a kúria gyönyörűen felújítva több civil szervezet számára ad otthont, valamint egy Perczel emlékszoba is megtalálható benne, mely eredeti Perczel bútorokkal és használati tárgyakkal van berendezve. A bonyhádi zsidóság történetéről tartottak előadást a Völgységi Múzeumban. Az érdeklődők az Országos Séta Fesztivál keretein belül ismerkedhettek meg a település zsidó emlékeivel, melyek között egy textilbolt még ma is működik. A Völgységi Tájkutató Alapítvány és Szőcs Zoltán munkájának köszönhetően egy térkép nyomvonalán sétálhattak végig Bonyhádon a zsidó kultúra után érdeklődők. A túra során olyan műemlékeket érintettek a résztvevők, amik egykor fontos szerepet töltöttek be a város életében. Szabó Tibor, a Völgységi Múzeum történész-muzeológusa elmesélte, hogy a múzeum egykori igazgatója Szőcs Zoltán végzett komoly kutatómunkát a zsidóság történetéről, aminek eredménye a Sétafesztivál. A Bonyhádi Izraeli Baráti Társaságnak a felkérésére fogjuk tartani ezt a mai emléktúrát. Tulajdonképpen a 220 évig létező bonyhádi közösségnek a meglévő emlékeit fogjuk bejárni, illetve megpróbálom megmutatni azokat az értékeket röviden, amelyek esetleg fennmaradtak, vagy azok, amelyek elpusztultak, de talán a helyüket meg tudjuk mutatni. Röviden meglátogatjuk majd a két meglévő zsinagóga épületet, ugye ezek, az egyik az egy műemléképet, a másikban pedig már egy teljesen más funkció van, már egy bútorból található benne, semmi szakrális jelentősége nincsen már. Ezek között az épületek, ez volt a két központja az ortodox, illetve a neológ zsidó közösségnek, és ezek köré csoportosultak a zsidó életnek a legfontosabb helyszínei, az iskolák, a fürdők, a különböző speciális a zsidó szükségleteket ellátó vágoda, illetve sütöde. Mind a kettőből volt külön az ortodoxoknak és a neológoknak. Ezeket a helyszíneket fogjuk meglátogatni a belvárosban, utána pedig meglátogatjuk a neológ zsidó temetőnek a
helyszínét, ahol megtekintjük az 1947-es emlékművet, amit az akkor még az itt élő, a háborúból visszaérkező zsidóközösség kezdeményezésére emeltek, illetve az egyik leghíresebb bonyhádi rabbinak a sírját. Ez egy speciális dolog volt, mert ezt általában nem volt jellemző, hogy a nemesi családok engedték a telepedni. Az, hogy itt a bonyhádi közösség étrejött, tehát az itt lévő két birtokos, a Kriadó családnak és a Percel családnak volt egy ilyen, gyakorlatilag egy toleráns magatartása. A túra legvégén pedig az utolsó nemrégen emelt holokauszt emlékfüget fogjuk meglátogatni. Ez a tervezett útvonalunk, attól függ, hogy mennyi időnk lesz rá, másfél órát terveztünk az útvonalra. Ha esetleg még van az érdeklődés, vagy van kedvünk, akkor még másik helyszíneket is beterveztünk, de nem tudjuk, hogy ezekre lesz elég időnk. Igazából azt mondhatjuk, hogy a bonyhádi zsidó közösségnek a legvége az, vagy a szimbolikus vége talán mondjuk úgy az 1956-os forradalom, amikor a 45-ös a túlélők, a holokauszt túlélői ugye 45-ben még viszonylag jelentős számban visszatértek Bonyhádra, és kb. 300 fős zsidó közösség marad a háború után Bonyhádon. Ennek a 90-95%-a 1956-ban gyakorlatilag elhagyja Bonyhádot, szervezetten menekülnek, és egy részük a legnagyobb csoportjuk Izraelbe, Amerikába, de a világ minden tájára elszórnak, például a legtávolabbra Perúba került belőlük. Gyakorlatilag ez volt a zsidó közösségnek a vége. Ez az 1960-as évek legelejétől nem beszéltünk Bonyhádon élő zsidó közösségről. A túrához használt tematikus térképen a bonyhádi zsidóság legfontosabb 16 elemét mutatták be, rövid szöveg és leírás kíséretében. Igazából a bonyhádi zsidó közösségnek talán azért ma már talán nem annyira köztudott, de nem annyira él a városnak a lakóinak tudatában, hogy mennyire fontos volt ez a zsidó közösség. Volt egy időszak, amikor a 19. század első felében, amikor ez a negyedik legnagyobb zsidó közösség volt az akkori Magyarország területén, és a városnak majdnem a 30%-át alkották. Volt egy időszak, amikor a legmagasabb létszámú felekezetet alkották, többen voltak itt, mint például többen voltak, mint katolikusok a városban, és a Dél-Dunán és a kereskedők nem csak itt a környéken Tolna, Somogy, Baranya területére látogattak el, hanem meghatározók voltak itt a Dél-Dunántúli boltoknak az ellátásában a 18.-19. században, főleg a 19-ben, és egészen Horvátországba és Szlavóniába is eljutottak a bonyhádi kereskedők. Hetési Beáta, a Max Nordó Magyar-Izraeli Baráti Társaság elnöke szerint sok ember érdeklődik a zsidó kultúra és ételek után, amiket ők rendszerint bemutatnak a Héber sátorban, fesztiválok alkalmával. Nagyon fontosnak tartjuk mi, mint egyesület, hogy ez megtörténhessen, és visszaültessük a zsidó történelmet a jelenkorunkban, mert nagyon sokan nem tudják, hogy mennyire komoly zsidó kolónia élt itt, és tulajdonképpen a mai napig tetten érhetők az ő gazdasági tevékenységük, és nagyon sokan nekik köszönhetik azt, hogy ez a város úgy prosperál, ahogy prosperál. Nagyon sok épület létezik még a jelenkorunkban is, és azok funkcionálnak is. Például csak élményként mondanám el, hogy van egy textilkereskedés, aki az Engelmann családé volt, és a mai napig az az üzlet textilkereskedés. Nagyon sokan nem tudják azt, hogy például ugye a zsidók honosították meg a pénteki piacot a városunkban, és a mai napig ugye pénteken van a nagy piac a városban. Ezek nagyon izgalmas dolgok, és ezeket mind ők tették le ezeknek az alapjait. Aztán nagyon fontosnak tartjuk, hogy ugye mind hitoldalról is megismertessük a zsidó életvitelt, és ebből adódóan igyekszünk a tóra, illetve a bibliai történeteket is visszaültetni a város jelenkori életébe. Azt kell tudni, hogy a legminőségi pipák abban az időben a Selmec bányai pipák voltak, Semnitz németül. Eléggé színes kulturális hely Bonyhád, nagyon sok náció, nemzetiség van jelen, és a zsidók hiányoztak ebből a portfólióból, és így mi igyekszünk visszaültetni őket. Amikor most a városunk utoljára botlatóköveket helyezett el a zsidóknak, ez egy nagyon fontos esemény volt, mert 7 családot kiemeltünk, és hát nemzetközi szinten kiemelték őket, és botlatóköveket helyeztünk el a járdákban. Nagyon nagy esemény volt, és szüksége van a városnak erre, hogy így emlékezzen a lakókra. A temetők kézi archiválásának köszönhetően a világ minden részéről érkeznek felkérések a társasághoz, hogy próbáljanak nyomára bukkanni egy egykori hozzátartozónak. Thank you.
Tartalmas gyereknapi programot szerveztek a Bonyhádi Széchenyi Általános Iskola pedagógusai a diákoknak. Az alsósoknak kézműves foglalkozásokkal, habpartival, ugrálóvárral és koncertekkel készültek a szervezők. A felsősök viszont egy külsős helyszínen tölthették a tanítás nélküli napot, ahol szintén érdekes programok várták őket. A Bonyhádi Széchenyi Általános Iskola udvarán még habparti is várta az alsóosztályos gyerekeket gyereknap alkalmából. Az időjárás kegyes volt, így a tűzoltóság közreműködésével a vizes mulatság is megvalósult. Akinek viszont nem volt kedve ehhez, az az udvaron felállított ugrálóvárban is eltölthette az idejét, de kézműves foglalkozások és koncertek is vártak a gyerekekre. Gyereknapon ma nincs tanítás, és tetszett minden. Gyurmáztunk, meg táncoltunk, meg a negyedikesek énekeltek, és mi meg táncoltunk, az elsősök meg. Az volt a legjobb, hogy nem volt tanítás, és az volt a legjobb, hogy volt ugrálóvár, meg minden volt. Az alsósok itt az iskolában, illetve az udvaron vesznek részt programokon, a felsősök pedig külső helyszínen a lánglovagok és katonai hagyományőrzők találkozóján vesz részt eseményeken. Úgy gondoljuk, hogy minden gyerek megtalálhatja a magának való szórakozási lehetőséget. Kicsik egy gyerekkoncerttel kezdtek, a negyedik osztályosokból alakult egy kórus, és Ömbül Péter tanár úr vezetésével. Igazából ilyen retros lágereket énekeltek el, ami hatalmas hangulatú bulivá alakult át. Ezt követően pedig ilyen csillámtetoválás, akkor ezen kívül ugrálóvár volt. Itt járt nálunk az egészségfejlesztési iroda, akik egy ilyen ismeretterjesztő játékkal szórakoztatták a gyerekeket, és bővítették a tudásukat. Habparti volt a délelőtt folyamán, zárásként pedig Pannabál koncertre kerül sor, ami egy ilyen interaktív, játékos, táncos esemény lesz. A felsősöknek is izgalmas programokkal készültek a tanárok. Falmászás is van például, Fricsi Robertnek a vezetésével, akkor azon kívül a katonai járműveket tudják kipróbálni, és különböző küzdőjátékokon vehetnek részt. A gyerekek örömmel és szívesen vettek részt a gyereknapi programokon, legfőképp azért is, mert ahogy a riport elején is elhangzott, ezen a napon a tanítás elmaradt. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!